Na, sziasztok srácok, miért mindig így köszönök? Na, sziasztok srácok, én Lizis vagyok, és nagyon sok videósnál láttam, hogy reagálnak a róla készült mémekre. Szóval csináljuk meg ezt mi is. Itt van az első, csak egy van, szóval szed. Az érzés, amikor szar vagy. Hát igen, ez egy mindennapos érzés. Ebben az a szar, hogy ezt a mémet is én csináltam magamról, szóval megint szed violin. De mivel nagyon pró vagyok, ezért kijavítottam a saját... Ez a hülye mondott. Kijavítottam a saját mémemet. Szóval itt az új. Ez se jó, szóval megint szed violin. Hát igen, nagyon értelmes videó lett ez, és csak az unalom váltotta ki belőlem, hogy megcsináljam. Köszönöm, hogy néztétek. Én Lizis voltam. Sziasztok!